Sárospatak város önkormányzatának képviselőtestülete Fidesz frakciója az elmúlt 4 évben több mint 2,5 milliárd forintnyi beruházás és fejlesztés megvalósítását támogatta felelősségteljes döntéshozatalaival és szavazataival. A Karolina óvoda és bölcsöde, a II. Rákóczi Ferenc általános iskola, a polgármesteri hivatal, a Makovec tér, a piac, a járóbeteg szakellátóközpont és az egészségház, az utcák, terek és a homlokzatok felújítása, valamint a település rekonstrukció mind a sárospataki polgárok hétköznapjait hivatott jobbá és szebbé tenni. A Start munkaprogram, valamint a szociális alapellátás fejlesztése is kiemelt feladat volt az elmúlt 4 évben, amely jelentősen növelte a foglalkoztatásban résztvevők számát. A fejlődés azonban itt nem áll meg. A Fidesz Magyar Polgári Szövetség és a Kereszténydemokrata Néppárt közös képviselői ugyanis együtt, egy csapatként továbbra is a városért szeretnének dolgozni. Tisztelt választópolgárok! Az elmúlt 4 évben az önök bizalmából képviselője lehettem a 4-es számú választókörzetnek. Ezen idő alatt igyekeztem úgy végezni a munkámat, hogy minden felmerülő problémára megoldást találjunk. Az önkormányzat racionális gazdálkodásának köszönhetően sikerült megvásárolni a távhőszolgáltatást nyújtó céget, és ennek, illetve a kormány rezsicsökkentő politikájának köszönhetően jelentősen csökkentek a lakótelepen élők terhei. Megújult és megszépült a Karolina óvodánk, sikerült korszerűsíteni a Katona József út közvilágítását. Hamarosan elkezdődik a mentőállomás építése, amelyik nagy biztonságot ad majd a bajba jutott embereknek. És Sikora Attila alpolgármester úrhoz nagyon sokszor fordultunk, sokat segített, nem csak a családnak, hanem a sportban és egyéb dolgokban is. Természetesen feladat maradt a jövőre is bőven. Az óvoda melletti garázsor út és csapadékvíz elvezetését szeretném minél hamarabb megoldani. Teljes útburkolati cserét hajtunk majd végre a Katona József út családi házasövezetében. A járdákat is szeretnénk felújítani. A Vakbottyán utat végül is szeretnénk újra egyben nyitni és az egészen az óvoda sarkáig felújítani. Így együtt a kormány, az önkormányzat és a helyi képviselő igen sokat tudunk tenni a térség fejlesztéséért az elkövetkező 5 évben. Szeretném, ha Sikora Attilára szavaznának önök is az októberi választásokon. Én is rá fogok. Ezért kérem, szavazzanak rám, és Aros János polgármester jelöltre, Sárospatak továbbfejlődjön.